mert közben pedig az adófizető, mert ők egyszer adófizetők is, és az ő pénzük az megy be a közös kasszába, és cserébe kapják a propagandát. És ahhoz, hogy ne azt kapják, ahhoz nekik extrán fizetni kell. Tehát a most vagy soha költségvetéséből körülbelül 200 kálmánnap jön neki, de 20 normális költségvetésű magyar film nagyjából egy évre meg lehetne oldani az egész éves budgetjét a magyar filmnek. De ugye a hatalom az rossz indulatot és támadást feltételez. Mert egészen más, szerintem én azt gondolom, hogy egészen más van az ő fejükben arról, hogy az ő általuk másik oldalnak tekintett közösségekben mi zajlik. Hogy mindig öncenzúra van, hogy fél fölülről, fél alulról, mindenhonnan fél. Ott ül egy ember, akinek el kell dönteni azt, hogy erre most menjen pénz, vagy ne menjen pénz. És nem tudja eldönteni, inkább nem megy. Ezek ilyen egyöntő formából jövő karakterek, már elnézést, de a Fidesz különböző ilyen másod vagy harmad vonalas figurái, akik így előpattannak. Én remélem azt, hogy az emberek nagy része azért nem ilyen, de akik oda kerülnek a hatalom, egyszer csak oda kerül a hatalom közelébe egy ilyen karakter, hát az életveszély. Akkor ez lesz belőle. Kultúrtáj. A Magyar Hang kulturális műsora Ficsor Benedekkel és Fekerle Szabolccsal. Ez a Kultúrtáj, a Magyar Hang kulturális és kulturpolitikai podcast műsora Ficsor Benedekkel és Fekerle Szabolccsal. Mai vendégünk pedig Hajdú Szabolcs, filmrendező, színész, forgatókönyvíró. Köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen. Mielőtt az első kérdést feltenném, szokásos szolgálati közleményünket elmondanám. Kedves hallgatóink, nézőink jól tudják, hogy azt szoktuk mondani, hogy a Magyar Hang szinte kizárólag az olvasók, hallgatók, nézők támogatásának köszönhetően működik. Éppen ezért kérjük, hogyha tehetik, támogassanak bennünket, fizessenek elő heti lapunkra, kövessenek bennünket a Facebookon, iratkozzanak fel YouTube csatornánkra. Köszönjük előre is. És akkor most itt vagyunk, Hajdú Szabolcs. Aktualitását a beszélgetésünknek az adja, hogy ezen a héten, ugye ezt a műsort szerdán adjuk le, csütörtökön mutatják be legújabb filmedet, a Kálmán nap című filmet. És még a filmről sok mindent fogunk kérdezni, de az első kérdésem az lenne, Bence volt a sajtó bemutatón, és mesélte, hogy az egy érdekes pillanat volt, a vége főcím zene, nem tudom, 20 másodpercig megy, majd egyszer csak vége szakad, és hogy ott kiderült, hogy ennek az oka az, hogy elfogyott a pénz, nem tudtátok megvenni lényegében a jogokat. Nem is az, hogy elfogyott, nem is lett volna annyi soha. Tehát egy ilyen világslágernek a jogai, hogyha egy végefőcímre akarod használni, az a mi esetünkben kb. A költségvetésnek több mint a felébe került volna, hogy azt kifizessük teljes hosszában. Úgyhogy nem tudtuk kifizetni, ment persze a levelezés, hogy mennyit tudunk belőle felhasználni, tehát én a végsőkig ragaszkodtam hozzá, mert én úgy voltam vele, hogy a végére kell egy kicsi boldogság cseppet odarakni azok után, ami ott abban a filmben történik. Tehát, hogyha nem tudunk megvenni egy egész kenyeret, akkor megveszünk egy felet, mert ki vagyunk éhezve az ilyesmire. És akkor nem egyébként nem 20 másodperc, hanem 1 perc 20 másodperc. Mm-hmm. És akkor szépen 1 perc 20 másodpercig megy a zene, keverjük, és akkor jön a főcím. Aztán jó lesne még hallgatni, persze. Igen, pont ezért is gondoltuk, hogy ezzel kezdjük, mert hogy ott hát majd szó esik nyilván a film témájáról, de hogy pont az a katarzis, amire odáig eljut a néző, talán ezt oldaná egy kicsit a zene, és hogy nem érezted ezt
rendezőként méltatlannak? Vagy ezt a helyzetet, hogy ebbe kerültél azzal az életművel, ami mögötted áll, hogy itt egy főcímen... Nem. Már mindig a körülményeket kell nézni, hogy milyen körülmények között csináljuk ezeket a filmeket. Most ilyesmire volt lehetőség. Egyébként a nagyobb filmeknél is az van, hogy rengeteg a kompromisszum. Tehát még akkor is, amikor sok pénz van valamire, ez egy ilyen játék. Ez egy ilyen játék. Most ezek a filmek, amiket most csináltunk az elmúlt években, ezek vagy no budget, vagy low budget. Ez, hát nem tudom, hogy hova soroljuk, de inkább azt mondom, hogy low budget, mert azért némi pénz volt rá. És akkor ezek meghatározzák a kereteket, mindenféle keretet. És nem kell hülyeségeket csinálni, nem kell hülyeségekre pénzt költeni, hanem úgy kell elkölteni, hogy az a pénz az úgy benne legyen, ami egyáltalán látszódjon, ügyesen, okosan, használjuk ki, amennyire csak lehet. És itt ez ennyi volt. Én ezen nem még azon gondolkoztam, hogy a végére, hogy pont ez a... hogy erre legyen egy ilyen önreflexió, hogy a végére kiírom ezt, hogy hát sorry, ez egy low budget film, ennyire telt. Még egy ilyen... De nem erről szól, de tök másról szól a film. Többről szól igazából, mint a körülményei, ahogy elkészítettük. Igen, hogy nemrég Reisz Gábor is vendégünk volt, ugye a Magyarázat mindenre bemutatója apropóján, és ugye a két film között további párhuzam a low budget vagy a no budget költségvetésen túl, hogy a szlovák audiovizuális alap támogatta, ami pláne így, hogy ugye ott a sajtóvetítésen elmondtad, hogy ezért nem megy végig a főcím, és aztán a főcímben látjuk, hogy a magyar állam helyett végsősoron Szlovákia támogatta, hogy ez mennyit árul el a jelenlegi magyar filmiparról, vagy ezt hogyan értelmezted? Hát ez mindent elárul. Mindent elárul, tehát itt azt lehet látni, hogy az elmúlt években a magyar film, a magyar film kultúra, az nagyjából egyenlővé vált a magyar független filmmel. Tehát egyre több a magyar független film. A magyar független film az azt jelenti, hogy állami források nélkül elkészített film. Tehát nincs benne adófizető pénze, privát forrásokból próbálják a producerek vagy az alkotók előteremteni a költségvetés nagy részét, meg egy csomó, hogy mondják ezt, in kind, tehát személyes segítség, tehát ingyen jönnek el dolgozni az emberek. Ezek így készülnek. Ezek a filmek így készülnek. Tehát amit most az elején bemondtál, hogy hogy a magyar hang nem létezhetne nélkületek, hogy szükség van a támogatásra, ez ugyanerről szól. És én ezt tartom méltatlannak, és ez mond el mindent erről a helyzetről, hogy jelen pillanatban nem létezne szabad újságírás, nem létezne független magyar film, független magyar színház, hogyha a nézők, ők nem támogatnák, és ez felháborító. Tehát ez a méltatlan dolog, mert közben pedig az adófizetők, mert ők egyszer adófizetők is, és az ő pénzük az megy be a közös kasszába, és cserébe kapják a propagandát. És ahhoz, hogy ne azt kapják, ahhoz nekik extrán fizetni kell. Uh-huh. Ugyanígy, hogy ezek a és ők tartják fönn jelen pillanatban a magyar filmkultúrát. Ez így van? Ők tartják fönn. És te hogy látod, ez a magyar filmkultúra most mondhat, hogy tulajdonképpen átköltözött a független világba. Ez milyen? Ezzel együtt és ennek ellenére? Tehát, hogy ilyen lehetőségei vannak? Szerintem ugyanezek a filmek készülnének el. Tehát ráadásul az a poén, hogy szerintem nem készülnének más filmek. Tehát, hogyha ezek ugyanezeket a projekteket pályáznák be. Csak annyi lenne a különbség, hogy nem kétszer kéne megfizetni a nézőjének a dolgot, hanem az adópénzekből meg tudnák csinálni, és mindenki normálisan, hát vagy normálisabban meg tudna belőle élni.
Tehát nem ingyen dolgozna. Például, és a filmek minősége valószínűleg egy fokkal jobb lenne. De közben van jó pár olyan film, még csak az, amiről tudunk, ami nem készült, ugye Pálffy Györgynek volt a híres vagy hírhetté vált Toldia, amit ugye ott a Vajna rendszerben különféle indokok vagy okok miatt megbukott. Ugye neked pedig volt egy Petőfi film terved, ami hát most ugye elkészül egy Petőfi film, és adásul pont a Kálmán nappal egyszerre mutatják be a Most vagy Soha című Rákai Filip produkciót, hogy tehát azért vannak ezek a filmek, és mondjuk, hogyha akkor maradjunk ennél a Petőfinél, ami, hogy ezt te hogy képzelted el, vagy milyen lett volna ez a Petőfi film? Háj, honnan is kezdjem? Tehát, hogy igen, március 14-én lesz bemutatva most a Kálmán nap, és a Most vagy Soha, tehát gyakorlatilag ez a két végpont, azt hiszem, ebben a pillanatban. Ez így nagyon szépen modellezi, hogy most hol van a... tehát az ország az hogy néz ki. A Kálmán nap, tehát a Most vagy Soha költségvetéséből körülbelül 200 Kálmán nap jön neki, de 20 normális költségvetésű magyar film, nagyjából egy évre meg lehetne oldani az egész éves budgetjét a magyar filmnek. Ez ellen az eljárás ellen mi már 2002-ben már tiltakoztunk. Ugyanez volt, akkor a mostani filmintézet vezetőjének, Kál Csabának a filmjét mutatták be, kiemelten támogatott film volt a Bánkbán, alapvetően nem tudtuk azt, hogy milyen szempontok alapján ítéltek neki oda akkor annyi pénzt, és választások előtt kampánycsendben lett bemutatva, egyértelműen propaganda célokra használva. Az Uránia film, az Uránia mozi megnyitóját, újra megnyitását ezzel a filmmel történt meg. ezt csak így zárójelben mondom, hogy jelen pillanatban ugyanott tartunk, én nem unom ezt, tehát ugye ezen már régen azt hiszem, hogy túl vagyunk ezen, és én ezért nem is, tehát ezekben az interjúkban én elmondom a véleményemet, de nem érdekel. Tehát, hogy ennél fontosabb dolgok vannak az életben, mint ez. A magánéletünk, a gyerekeink, a feleségünk, a barátunk, a barátaink, a szüleink. Tehát sokkal fontosabb dolgok vannak, mint ez a baromság, ami ránk omlik folyamatosan, és kényszerít, vagy hogy erről beszéljünk. Mindegy, ez történt, és most jelen pillanatban is ugyanolyan méltatlanak és felháborítónak érzem, hogy így ennyi pénz rámegy egy filmre. Miközben a filmszakmának a 80%-a tehetséges emberek. Itt képességekről van szó, és képességeknek az elpazarlásáról. Itt nem arról van szó, hogy valakik jobban éljenek, hanem ezeket a képességeket, ilyen kicsi országnak ezt kell felmutatni, mint ahogy Izland felbírja mutatni a maga 200 ezer emberéből azt a nagyon sok tehetséget, mert jó a szűrő, hát itt is erről van szó, de most annyi tehetség hullik le emiatt a hülye rendszer miatt, hogy borzasztó, borzasztó károkozás. Na, visszatér a Petőfire. Arról nem, most mit beszéljek arról? Volt egy ötletem, meg akartam csinálni, nem csináltam meg, mert úgy éreztem, hogy áldozatává válik egy ugyanilyen rettenetes közhangulatnak, és én nem szeretem azt, hogy egy film, amit elkészítek, ami egy költőről szól, ami a költészetről szól, ami arról szól, hogy felmutassuk az első igazán korszerű magyar szupersztárt egyébként, hogyha Petőfit, és lebontjuk ezt a buta heroikus képet, amit most megint gyakorlatilag jön vissza ugyanaz, megcsináljuk százszor ugyanaz, csak most amerikai verzióban, most olyan, mint egy amerikai, amit trélet láttam, hogyha már magyar, akkor legyen magyar. Ez amerikai utánzat, vagy nem tudom micsoda, amit eddig láttam belőle. Tehát ennek így szerintem nem tudom, hogy mi értelme van, még egyszer ezt a kört megfutni. De minden esetre nekem az volt a gondolatom akkor, is nagyon sokat dolgoztunk rajta, hogy,
hogy ezt nagyon progresszíven és nagyon hitelesen, korhűen mutassuk fel, és tegyük, tehát próbáljuk megfogni azt, hogy valójában ki volt ez a figura. Valójában ki volt ez a figura, mert minden, ami rárakódott, mindig csak a klisék rakódnak rá, és a heroikus máz. Mm. És nem megyek bele most, mert ennek az interjúnak nem kevés lenne az idő rá, hogy elmeséljem, hogy mi volt a koncepció. De letettem róla akkor. És ez végleg, nem tudom, hogy ez akkor így... De és milyen fázisban volt, tehát forgatókönyv? Előkészítési fázisban volt. Tehát a forgatókönyv már megvolt, és mi már körbejártuk az összes helyszínt, Segesvártól, Kiskörösön át, Tokaj és Debrecen, és az egész mindenhol, Sopron, az összes helyszínt körbejártuk. Interjúztattam a szakértőket, még Kiszelivel is találkoztam, aki Barguzinban kutatta a csontjait valakinek. És amúgy ezt a Petőfit, ezt most így ezek után megnézed, vagy megmaradsz a trélernél? Meg kell, hogy nézzem, hogy tudjam, hogy miről beszélek. Uh-huh. Hogyha kritizálok valamit, most csak a trélerek kapcsán tudok mondani két-három szót. Ha kritizálok valamit, vagy hogyha valami nem kritizálok, akkor tudnom kell, hogy miről beszélek. Egy gyors kérdés még mielőtt nagyon eltávolodnánk a szlovák támogatásoktól, csak az jutott eszembe, hogy szlovák filmalap, vagy nem tudom pontosan az elnevezését, ugye a te filmed mellett más magyar filmeket is támogat az utóbbi időben. Ez a szlovákoknak miért jó? Hát ezek kisebbségi koprodukciók. Tehát amiket támogattak eddig, azok olyan filmek voltak, amik valahol többségi, tehát hogy valahol, tehát ők csak kisebbségi partnerek voltak. A Kishajni filmében, ugyebár a Rejzgobi filmében, nekem még a Déli báb című filmet mit is támogatták, nekem két filmemben, a többségi volt a hatalom, ahol meg Magyarország volt a kisebbségi. Tehát ezeket a filmeket egyébként, például a Kishajni filmét, azt hiszem, hogy az inkubátoros film volt, ezek különböző típusú koprodukciók. Az inkubátoros film volt, és volt benne ugye magyar állami pénz. A Rejzgabié az abszolút független, ők összeteremtették itt a magyar többségi pénzt, és úgy lett hozzárakva a szlovák kisebbségi. A mi esetünkben Svájcból jött a többségi, tulajdonképpen ez egy svájci-amerikai-szlovák, magyarul beszélő film. És akkor ők mindig kisebbségivel szálltak be, és ezek nem sok pénzek. Viszont egy elég jó referencia, meg elég jól néz ki a portfólióba, hogy ezekkel a filmekkel a szlovák filmalap az folyamatosan ott tud lenni nemzetközi szintéren. Nem vagyok benne biztos, hogy csak szlovák filmekkel ilyen jó eredményeket tudnának elérni, bár ott is persze fejlődik meg, jön föl, de hát ők be voltak szorulva tizedeken, századokon, ezredeken keresztül két nagy kultúra közé, és az 30 éve önálló ország, és keresi az önálló identitását kulturálisan is Szlovákia. Szóval ők ügyesen csinálják, szerintem beszállogatnak ebbe, nem nagy tételekkel, viszont nagyot nyernek vele. Mm-hmm. Mondtad az előbb, hogy eleged van ezekből a politikai machinációkból, hatalmi játszmákból a kultúra területén, és hogy mennyivel fontosabbak az emberi kapcsolatok, és ugye a Kálmánnak pont ezekre az emberi kapcsolatokra koncentrál. Ugye ez a tervezett trilógiából a második darab, ugye az Ernelyék Farkaséknál volt az első, ez a második, ugye mindegyiknek, illetve az 1% indián lesz majd a harmadik záró darabját trilógiának, hogy mind a három színdarab alapján készült, ugye ez most csak a nézők kedvéért mondom. És mindhárom, vagy hát ebből kettőt láttam, tehát erről tudok nyilatkozni, színdarabot is és a filmet is. Zárt térben, tehát végül is egy kamara darab színdarabként is és filmként is. És ahogy a sajtóértésen fogalmaztál, ez most a vihar előtti csendről egy, hát mondhatjuk talán nézőként, és ezzel valószínűleg nem lövöm le a poént, hogy egy kapcsolat felbomlásának az előjátékaként
értelmezhetjük, vagy nézhetjük a filmet, és nem akarok ilyen bleak színvonalra süllyedni, de hogy ugye itt azért van egy olyan háttértörténete, vagy alkotói háttértörténet a filmnek, amit nehezen lehet leválasztani talán. Ugye Töröki és Orsolyával társként és alkotótársként is évtizedekig dolgozta együtt, és ez az első talán, ha jól tudom, amikor nem bele. Ugye ez a magánéleti váltás, amit mondom, ezt csak azért hoztam föl, mert alkotóként is hangsúlyos, ez mennyiben befolyásolta az alkotói folyamatot, és mennyivel lett más, ha más lett ez a film, mint az eddigi munkáid? Nem tudom kikerülni, hogy erről beszéljek, bár hosszú időn keresztül, vagy hosszú éveken keresztül, most már negyedik éve, hogy mi elváltunk, egyáltalán nem állt szándékomban, hogy ezt különösebben megosszam az emberekkel a magánéleti háttereket, de ebben az esetben most, jelen pillanatban sajnos nem tudok más tenni, mert nyilvánvaló az, hogy a filmek és a magánélet között erős kapcsolódás van. Bizonyos dolgok nagyon direkt módon kerülnek be a történetbe, ami a mi magánéletünkből jön. Más dolgok persze nem, tehát itt nagyon sok layer van egymásra húzva ezekben a filmekben, tehát egy karaktert azt több különböző alakból rakunk össze, és több motivumot, nagyon sok motivumot gyűjtünk, és a szelektáljuk, és ez egy hosszú-hosszú folyamat, és nem lehet szétszálozni, hogy mi az, ami közvetlenül tőlünk jött. Én például ugye a filmben nagyon egyszerű mondjuk összemosni az én személyemet, Hajdú Szabolcsot, azzal a karakterrel, akit én játszom, mert hogy nem csak úgy, tehát hogy én írtam, de én még el is játszok, és ráadásul Orsolya volt a feleségem, az életben is, és a filmben is, hogy ez a mi valóságunk. Persze ez nem így van. De, amikor az ember ír egy jelenetet, akkor technikai dolgokra figyelek. Tehát az, hogy ha van egy állítás, akkor ahhoz, hogy helyzet legyen, kell egy másik állítás. Mind a kettőnek valamilyen szinten meg kell értenem az igazságát. Tehát van egy és mindig kell egy antagonista, az általában magamra osztom ezeket a szerepeket, aki vitázik, aki cinikusabb, aki kicsit arrogánsabb, stb. És ez így kialakult ebben a trilógiában. És miközben ezeket írtuk, vagy írtam, igazából Orsolyával ketten voltunk ennek az egésznek a mozgatója, a mi kis társulatunknak. Párhuzamosan az élet lekövette azt, amit én egy ütemmel korábban megírtam. Tehát, mint hogyha mindig éreztük volna, vagy éreztem volna, hogy mi fog következni. Mert logikusan tényleg az következett. Hogyha így végig gondoltam a folyamatokat, figyelve ezeket a karaktereket, hogy kiből mit válthat ki ez és ez. És amikor végül is befejeztük, fogalmam sem volt, hogy ez befejezés a trilógiát, és arról sem volt fogalmam, hogy ez trilógia, meg hogy egyáltalán trilógia lesz ebből, mert organikusan kapcsoltak egymáshoz a darabok, és csak azt éreztük, hogy van még ebben egy kör, még erről nem beszéltünk, és egybe nem fér bele minden. Tehát ha eléggé mélyre akarunk menni, akkor egy 90 percnyi játékidő az annyira elég, amennyit itt láttok ezekben a filmekben. És hogyha elkezdünk belekeverni mást, akkor elviszi a fókusz. Tehát megy az ember le a mélyre, és akkor találunk valamit, és azt felhozzuk. Minden film, minden színházi előadás erről szól alapvetően, erről a expedícióról. Na és, bocsánat. És amikor ez bekövetkezett, hogy a mi magánéletünk is így 20 év után, ugye ez nem csak egy
házasság volt, hanem ez egy 20 éves munkakapcsolat volt. Most, hogy a filmekben, az én filmeimben a főszerepeket játszotta végig. Én őt heteken, hónapokon, fél éveken keresztül 8-10 órában néztem a vágóasztalon, és aztán, amikor hazamentem, akkor is őt láttam. Tehát olyan szinten határozta meg az életemet, és határoztuk meg egymás életét, hogy egy ilyen elszakadás az egy borzalmas, borzasztó érzés. Mindenki, aki benne van egy ilyenben, egy kisebb szakítás is nagyon-nagyon fájdalmas tud lenni. És hiába szokod meg azt, hogy az élet tényleg permanensen visszatérő elszakadások sorozata, elszakadás mindig mindentől, már a kezdetektől, egész a végéig. Nagyon nehéz ezeket feldolgozni. És akkor, amikor ez bekövetkezett, én azt éreztem személyesen, hogy akkor mindent le kell tenni, ami ehhez kapcsolódott. Tehát le kell tegyem a színházi előadásokat. Nem tudom ezt nélküle tovább csinálni, mert ő ugye kiszállt az előadásokból, aztán még úgy volt, hogy a filmekben játszik, mert az már előkerült, hogy persze akkor lenne ez teljes, hogyha mind a két médiumon meg tudnánk csinálni. De hogy abból is, és akkor én azt éreztem, hogy ezt így nélkül ennek mi értelme van? Persze ilyen helyzetekben azt érzi az ember hosszú időn keresztül, hogy egyáltalán bárminek mi értelme van. Az életednek, hogy mondjam, az identitásodnak egy nem, az identitásodat veszted el kb. Egy hozzád közel álló emberrel. Tehát, mert hogy benne vagy otthon. Nem csak egy lakás, nem csak egy, hanem a másik ember. És abban a helyzetben azt kérdezgették a többiek, ez nekik is nagyon-nagyon rossz volt, hogy de mi történt, és akkor mondtam, hogy majd elmondom, amikor itt lesz az ideje. Tehát nem is nagyon tudtam erről beszélni, hosszú időn keresztül, nem. És akkor most van itt az ideje, kicsit sokáig tartott. Ezekkel a filmekkel együtt tudok erről beszélni, mert ez valamiféle ugye emléket is állít ennek a kapcsolatnak, meg a mi közösen eltöltött időnknek a filmmel, a művészettel, a színházzal. Együtt nőttünk föl ebben. Együtt tanultuk meg ezt. Együtt váltunk ismerté, nemzetközileg ismerté. És ilyen volt. És most azt érzem, hogy ezek a filmek azon túl, hogy persze ki van tágítva, univerzálissá van téve, mert ezen nagyon sokat dolgozunk, hogy távolítsuk el a személyestől. A személyesből indít, de hogy minél több ember tudjon kapcsolódni rá, és tudja magáinak érezni mindazt, amit ott lát. Tehát a személyes síkon ez a gyászfeldolgozási folyamatnak a része, és kicsit úgy élem meg, mint egy ilyen elegáns temetést. és az elmúlt időszakot pedig úgy éltem meg, mint Antigoné. Hogy amíg nincs eltemetve a halott, addig egy ilyen permanens nyugtalanság, és hogy nem tudsz tovább lépni, hogy nem tudod elkezdeni, nem csak magánéletileg, hanem alkotóilag sem. És a kettő nagyon összekapcsolódik, akárhogy is. Hogy ilyen ívek így szépen így lezáródnak most. És az 1% indiánnal lesz majd ennek vége. És ez mondjuk, hogyha egy picit eltávolodunk a személyes síktól, egyre több olyan, főleg a független filmeknél, egyre több olyan film születik, ami a 30-as, vagy akár a 40-es generáció, hát mondhatjuk nyugodtan, hogy válságáról szól, és ugye a Kálmánnapban is végső soron ez jelenik meg, két olyan, illetve hát nem is kettő, tehát három olyan párkapcsolat, amelyek
vagy így, vagy úgy, de nem lesz feltehetően jó vége, vagy legalábbis benne van a tragédia lehetősége, hogy ez még társadalmi szinten is érthető, vagy nézhető, vagy van volt benne ilyen szándék, hogy azt látod, hogy ez a generáció az valóban eljutott valamilyen válságpontra, válsághelyzetbe? Tehát minden, amit létrehozunk, az abban a pillanatban, amikor létrehozzuk, még számunkra is még tanulmányozandó. Tehát mi kiválogatjuk ezeket a helyzeteket. A nagy esemény folyamból, ami megy mellettünk a hétköznapokban, kimetszük ezeket a motivumokat, összerakjuk, összegyűjtjük. A jelentéseit az, hogy tágabban, absztraktabb módon mit jelent, azt még akkor nem tudjuk. Ahhoz, hogy ez tisztuljon, szükségesek az újságírók, és szükséges a közönség. Tehát közösen értjük ezt meg. Tehát visszafelé tanít minket is, az, hogy mit hoztunk létre. Az újságírók szerepe egyébként nagyon fontos, mert hidat képeznek a közönség és az alkotók között. A közönség, ő hazamegy, legfeljebb beszélgetnek róla, vagy gondolkozik róla, de neki nem feladata, hogy összefoglalja, megértse és elemezze azt, hogy mit látott. Az nekem sem feladatom. Ezt én sem teszem meg. Tehát én amikor megcsinálom a filmet, akkor én nem írok róla kritikát is, vagy elemzést. Ezt az újságíró teszi meg, és amikor ezt az újságíró megteszi, az nekünk nagyon nagy tanulság, sok esetben reveláció, hogy igen, ilyen dolgokat szerettünk volna, hogy jelenjenek meg a filmben, és milyen jó, hogy átmegy, és hogy mennyi minden van még benne, amit mi nem vettünk észre, viszont benne van, és még ezt is jelenti. És ha ez egy organikus, folyamatosan fejlődő képződmény, mint például ezek a darabok, hogy színházban is játsszuk, akkor ez fejlődik ezáltal. A közönség érzékenysége által, az újságírók érzékenysége által. Tehát közösen rakjuk össze alapvetően. És a krízis, amiről beszélsz, az valószínűleg egy ilyen szimptóma, ha ez látható benne, akkor azért látható benne, mert mi leképeztük. Mi leképeztük ezt. Tehát mi ezt a lehető legérzékenyebben, minden szenzorunkat a legjobban kiélesítve próbáltuk ezt letapogatni. És aztán pedig sublimálva, rekonstruálni és kifejezni. Erre figyeltünk a legjobban. Hogyha esetleg nincs kérdésed most, nem, akkor... mondjad. Ja, nem, csak mert akkor visszatérnék egy pillanatra a Hatalom című filmhez, amit ugye a magyar nézők is láthattak, ugye ez Prikler Mátyás, szlovákiai magyar rendező munkája, említetted is a szlovák támogatások apropóján, aminek ugye te vagy a főszereplője. És ez azért érdekes, hogyha mondjuk a szintén említett újságírókat vagy filmkritikusokat veszük, majdnem mindegyik Magyarországon megjelen filmkritika megemlíti, hogy ez a film itthon nem készülhetett volna el. Ugye nagyon röviden arról van szó, hogy egy szlovák politikus lelő egy hajtót a vadászaton, egy fiatalt, és a hatalom hogyan próbálja meg ezt eltusolni, illetve hát a hatalom végrehajtója, és te játszod ezt a figurát. De most akkor legyen a kiinduló pont, ez a kérdés, hogy valóban tehát ennyivel szabadabb mondjuk a szlovák művészeti élet és közélet, hogy egy ilyen film, egy nyilvánvalóan politikus film elkészül. Hát ott nálunk meg esélye sincs, hogy egy ilyen filmet leforgassanak? Én azt gondolom, hogy igen, mert itt rémisztő, vagy legalábbis bizarr és rémisztő a paranoia a hatalom képviselői irányából. Paranoia. Tehát én el tudom képzelni, hogy ezt ők tehát, hogy mi jelen pillanatban ellenségként vagyunk tekintve. Csak azáltal, hogy megpróbálunk reflektálni a társadalmi folyamatokra. A reflektálás, az semmi másról nem szól, ezek hatástanulmányok.
lássuk meg, hogy miben vagyunk, hogy működik, és akkor hogy tudunk javítani ezen. A kritika az nem azért van, hogy valakit bántsál. Ez mindig javító szándék. Senkiben sincs rossz indulat. De ugye a hatalom az rossz indulatot és támadást feltételez. Mert egészen más, szerintem, én azt gondolom, hogy egészen más van az ő fejükben arról, hogy az ő általuk másik oldalnak tekintett közösségekben mi zajlik. Ők valóban ellenséget látnak, én azt hiszem. Félelmetes ellenséget, aki az ő életükre, pozícióikra tör. Azt hiszem, a művészeknek egyáltalán nincs ilyen típusú, tehát nem tud ilyen szándéka lenni, nem ezzel foglalkozol. Te reagálsz, látsz valamit, megérint, és arról beszélni akarsz. Erről szól az egész. Hatalom, az így egy ilyen típusú film, tehát vagy egy ilyen típusú film. Én azt gondolom, hogy itt a paranoia nem engedte volna el. És ugye ez a paranoia az olyan, hogy mindig öncenzúra van, hogy fél fölülről, fél alulról, mindenhonnan fél. Ott ül egy ember, akinek el kell dönteni azt, hogy erre most menjen pénz, vagy ne menjen pénz. És nem tudja eldönteni, inkább ne menjen. Inkább ne. Mert baj lesz. Tehát én szerintem ez így működik. És ez a karakter, ugye egy... Hát egyszerre opportunista, de kiábrándult is, ugye azt is lehet tudni, hogy beteg, tehát hogy neki ez valószínűleg az utolsó ilyen ügyintézése lesz. Tehát igazából onnan már édes mindegy is, hogy mit tesz, de hát azért mégiscsak átlépi jó párszor mondjuk a normális erkölcsi kereteket. Hogy ehhez az ilyenkor, amikor inspirálódsz, vagy amit ugye mondtál a Kálmánnak kapcsán, hogy hogyan tapogatod le azokat a folyamatokat, amik körülöttünk zajlanak, hogy itt mondjuk ez a magyar közélet, ez jelentős inspirációs forrást biztosított? Vagy azért ez nem ilyen egyszerű? Egyébként nem olyan bonyolult, mert nyilván kell valamilyen modelleket találjon az ember. Valakit látnom kell, valakit érzékelnem kell, amit elkezdek beintegrálni saját magamba, és abból dolgozom. Ezek lehet, hogy egy személy, lehet, hogy több személy, meg pár nagyon fontos dolog, amit ott a forgatáson kell megérezzek. Van a forgatókönyv, az egy dolog, elolvasok valamit, elképzelek a forgatókönyv alapján valamit, elképzelem a karaktert, elképzelem a helyszínt, elképzelem a többi karaktert. Tehát amikor kimegyek a forgatásra, akkor ott fogad a valóság. Tehát ott minden újra értelmeződik, és ott kapásból nagyon gyorsan, tehát tényleg nagyon gyorsan rá kell éreznem az atmoszférára, rá kell éreznem a stílusra, játékstílusra, milyennek a filmnek a stílusa, a világa és a ritmusra. És akkor ehhez képes jön az, amit kérdezel, hogy ebben az atmoszférában, ebben a stílusban és ebben a ritmusban mi passzol? Ki passzol? Mi illik oda? Mi nem illik oda? És nekem persze ott volt egy-két ilyen magyar közéletből ismert, egyébként ezek ilyen egyöntő formából jövő karakterek, már elnézést, de a Fidesz különböző ilyen másod vagy harmad vonalas figurái, akik így előpattannak mindenhonnan, és mindig látod, újabb és újabb jön elő, ugyanabban az öltönyben, ugyanabban a hang. Igen, gyakran még a hang is. A hang is ugyanaz, és ugyanabban a stílusban, mint hogyha ezeket így nem őket, így valahol, valami műhelyben így kialakítanak. És egy picit abból, igen, nyilván bekerül. Bekerült. Ha még a filmhez, akkor mondjam, mert az én kérdésem egy kicsit eltávolodik. Itt is mondtad, korábbi interjúban is említetted ezt, hogy meguntad az ezekkel való foglalkozást, amikről itt most kénytelen kelletlen azért mégiscsak beszélsz. Engem az érdekel, hogy
ez, amikor azt mondtad, hogy na jó, ez most meg engem nem fog érdekelni, hiszen érdekelhetne is, mert azért, és erre talán majd még kitérünk, te is annak a filmes középgenerációnak vagy a tagja, akinek most nem low-budget filmeket kéne csinálni a pillanatban, hanem már valami egészen, tehát jóval nagyra vágyóbb terveitek lehetnének. Tehát éppenséggel zavarhatna ez annyira, hogy benne ragadj. De hogy mi volt már abban, hogy mi ez, miért történik így? Ez hogy történt benned, hogy egyik pillanatra a másikra azt mondtad, hogy jó, ez, tehát szó szerint meguntam, én ezzel így nem foglalkozom, vagy ez egy tudatos gondolkodás eredménye volt, hogy nem pazarolhatod erre a, nem tudom, az időt, az életed? Tehát 2010-ben tudtuk, hogy mi következik. Ezt nagyon páron. Valahogy ráérzésekkel, vagy egyszerűen logikus volt, hogy az ilyen típusú politikai szerveződések és magatartás az hova vezet. Ezt nem nagyon nem volt félelemérzete, vagy a társadalom nagy részének, hogy ez ott elindul egy spirál, és 10-10 nem tudom hány év múlva pedig itt vagyunk. Én akkor 2010-ben összecsomagoltuk a lakást, és kiköltöztünk Amerikába. Tehát akkor már megvolt az, hogy tudtam, hogy ennek mi a vége. Nem azért, mert hogy én ilyen látnok lennék, hanem ez egyszerűen logikus volt. Mi végigértük a 98-2002-es időszakot is. Ott ugyanezek a folyamatok már elindultak, csak megállt. Nagyon-nagyon intenzíven indult be. Ugyanez, amit most az elmúlt években mindenki tapasztalhat. És amikor visszajöttünk Amerikából, családi dolgok miatt kellett visszajöjjünk, akkor azt gondoltam, hogy itt nekem dolgom van ilyen pillanatban, és elkezdtük csinálni a független színházat és a független filmet. Tulajdonképpen az első független, olyan típusú független film, amilyen nagy sikert ért el, az Erne Láik Farkaséknál volt, és utána ugye egyre több ember látta ebben az egyetlen lehetőséget, hogy filmet készítsen. És mi közben ezt csináltuk, ezt nem tudom, 2015, most már lassan 10 éve, szépen lassan fogalmazódott meg bennem az, hogy egyrészt lehet, hogy nem kellett volna precedens teremteni azzal, hogy ezt így megcsináltuk, mert kialakítunk valamit, aminek nem szabadott volna kialakulnia. Nem szabadott volna egyáltalán elfogadni ezt a helyzetet. Egyáltalán nem. Most az van, hogy létezik. Van film, van független film, a társadalom föntartja, az emberek föntartják, van Magyar Hang, van Partizán, van mindenféle egyéb podcast, de az emberek fizetik. Ez nem velem szemben, mert én nem várom el, hogy engem eltartson bárki. Én szeretek megdolgozni a pénzemért, meg mindenért. Akkor érzem jól magamat. Hanem az egész, hogy kialakult, és elkezdtem azt érezni, hogy ráadásul még a hatalomnak erre szüksége is van. Tehát tulajdonképpen ugyanúgy a rendszer része vagy, a te ellenállásoddal. Ugyanúgy a rendszer része vagy. Mennek a nagy fogaskerekek erre, és te a kis fogaskerekekkel ugyanúgy ezt a rendszert tartod. És hogyha elkezdesz valahogy visszafele menni, akkor csak ledarálja a... Tehát nem tudsz mit csinálni. Nagyjából nem nagyon van mit tenni jelen pillanatban, azt látom. Legalábbis én nem tudok mit tenni. Én ennyit tudtam tenni, kimaxoltuk a dolgot. És arra is rájöttem, de nem most jöttem erre rá, ezt folyamatosan tudtam, vagy tudjuk, hogy
ezek a dolgok, amik most megtörténtek, az én életemben már megtörténtek. Én éltem a 80-as években, én ezen már túl vagyok. Éltem a 90-es években is, túl vagyok ezeken a problémákon, amik most újra és újra előjönnek. Én ezekről már nem akarok beszélni. Az én személyes fejlődésem ezen már réges-régen túl van. Tehát mi már ebből az infantilis állapotból egyszer már kikerültünk. Önállóak voltunk. Önállóan gondolkoztunk, és nem csak reflektáltunk. Nem csak szervákra returnöztünk, hanem elkezdtünk gondolkozni a világról. Európai vagy világszinten. Függetlenül. Most itt, hogyha te nem veszel tudomást arról, ami körülötted zajlik, akkor hülye vagy, mert hogy tudomást kell vegyél róla. De hogyha tudomást veszel róla, akkor elkezdesz egy 20 évvel ezelőtti problémáról beszélni. És az avit. Lehet, hogy művészileg is avit lesz. Senkit nem érdekel már ez a kínlódás. És amit mi a megoldás? Vagy mi a megoldás művészileg is? Mindenki elmegy. Elmennek és próbálkoznak máshol. A progresszivitást kell folyamatosan fölmutatni. Tehát a művészet az nem... Tehát annak nagyon élesen a jelenre kell, és azt kell megnézni, hogy hol tart most világszinten a világ. Világszinten a világ. Hol tart. Ezek a társadalmak, ezek mennek visszafele, és olyan filmek kezdenek el készülni, amik mondjuk Nyugat-Európában 10-20-30 évvel ezelőtt készültek, azok a problematikák. Hát meg kell nézni a Fassbindernek a 70-es években készült filmjeit, a Bevándorlók, érted? Meg a gender sztorik, érted? Tehát, na mindegy, tehát látható, hogy mi, mindenki az én generációmból, azok a rendezők, akikkel én együtt elindultam, hát egy elég nagy része már nincs Magyarországon. És ez mondjuk a személyes életed, de már ugye azt, hogy több interjúban is elmondtad, hogy meg ugye most is elhangzott, hogy egyrészt, hogy mennyire unod ezt ma, hogy ez újra és újra visszatér, de hogy azért ez mégiscsak de mondtad, hogy amikor hazajöttetek Amerikából, akkor viszont érezted, hogy van itt dolgod. Hát akkor ez legalábbis így kívülről nézve, ez van benne egy ilyen megoldhatatlan vagy feloldhatatlan ellentmondás, ami ott feszül, hogy akkor mondjuk hogyan tovább, hogyha bemutatják, akkor majd... Erre keresem most a megoldásokat. Tehát, hogy most pont az van, hogy amit mondtam az elején, hogy addig nagyon nehéz tovább lépni, amíg ezeket nem zárom le, és nem látom azt, hogy ez, amit létrehoztunk, az hogy rezonál az embereknek. Kálmánnak, és aztán később az 1% Indián. De már egy jó ideje azon dolgozom, hogy kialakítsam azokat a bázisokat külföldön, ahol tovább tudok lépni. És valahogy kapcsolatot is tartsak Magyarországgal közben. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy így nagyon-nagyon elkezdek nyújtózkodni egyik irányba, meg másik irányba. És megpróbálom ezt így tartani, valahogy, amíg lehet. Most ezt próbáljuk színházban is és filmben is megvalósítani. Hogy picit levegőt kapjunk, tehát ne szoruljunk bele ebbe a magyar vagy kelet-európai gettóba. Ezek a társadalmak teljesen kiszámíthatatlanok egyébként. Úgy tűnik, hogy Szlovákia egy picit elindul, tehát jön egy választás, és akkor Robert Fico az elkezdi azokat a recepteket használni, amit a példaképpen az ő laboratóriumába kifejlesztette, hogy ezt hallottuk. És mondjuk ez a társadalomban mennyire látod így, mert mennyire tudatosul a Magyarországon, hogy akkor ez egy, ahogy fogalmaztál, ez egy kelet-európai gettó, vagy mennyire van meg az a perspektívikus látás, hogy akkor vagy elmegyünk, vagy beleragadunk. Tehát, hogy ez mondjuk akkor a művészeten kívüli... Hát én nem tudom, mert a társadalom az nagyon egyre jobban szakad széllyel.
és rohamos a visszaedukáció. Vissza, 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 vissza. Tehát egyre kevésbé jellemző szerintem nagy tömegekre a kritikus gondolkodás. Ez cél nyilvánvalóan, hogy ez így legyen. Nagyon egyszerű mondatokat kell nagy tömegeknek benyalnia, de a lehető legprimitívebb szinten. Tehát ma hallottam egy olyat, ez már csak röhögsz, de hát az emberek szerintem ezt megesz, nyilvánvalóan nagy része megeszi. Mit? Hát például most azt mondta, amikor találkozott Orbán Trumppal, hogy azt mondta, hogy egy Trump azt mondja, hát kérem szépen ő azt mondja, hogyha ő hatalomra kerül, ő egy fillért sem ad a háborúra. Tehát a háborúnak vége lesz. Mert Ukrajna nem tud magától. Aha, de hát akkor mégiscsak hogy képzeljük ezt el? Tehát milyen típusú béke? Békéről van itt szó, és hát jó, ebbe bele lehetne menni, de hát ez... És ez nyilván nagyon sok ember így ezt... Mert nagyon egyszerű, és érthető, és szeretnénk, és... Igen, bár mondjuk a bombás plakátok után ez már egész összetett üzenet, ahol van egy mondat, amit így még értelmezni is kell. De ez az egyszerűsödés, bocsánat, csak még ehhez, hogy ez azért, mert most mondtad, hogy ezek a kelet-európai társadalmak kiszámíthatatlanok ilyen értelemben, de tulajdonképpen Amerika is kiszámíthatatlan. Kiszámíthatatlan, nem? Tehát ugyanez a kritikátlanság. Igen, csak a stabilabb, tehát tényleg te nem az, mert ugye azt is mondta ebben az interjúban Orbán, hogy hát azért tisztelnek minket, mert mi meg tudtuk csinálni, ők meg nem tudják megcsinálni. Hát persze, hogy meg tudták csinálni, kb. Egy kétharmados többséggel. Hát Amerikában azért nagyon nehéz lenne. Tehát egyébként Ficónak sincs egyszerű dolga Szlovákiában. Tehát ez kell egyrészt, ez a kétharmados többség, és egy elképesztő gátlástalanság. Tehát nagyon egyszerű, no morál. No morál, és akkor toljad. De hát én remélem azt, hogy az emberek nagy része azért nem ilyen. De akik oda kerülnek a hatalom, egyszer csak oda kerül a hatalom közelébe egy ilyen karakter, hát az életveszély. Akkor ez lesz belőle. És köszönöm, hogy a végén visszatérve egy kicsit a magyar filmre, amiatt is, ami ugye többször is elhangzott, hogy mi történik akkor, vagy hogy látod, hogy mi lesz akkor a... Tehát mondjuk meddig lehet fenntartani azt a kreatív folyamatot, azt a pénz nélküli kreatív folyamatot, amit most a független film képvisel, és eljöhet az idő, amikor a legtöbb alkotó úgy érzi, hogy oké, akkor az egyetlen megoldás az, hogy elhagyni az országot, vagy elhagyni ezt a művészeti közeget. Tehát hogy meddig lehet ezt így csinálni a független, akár a filmet, akár a színházat, gyakorlatilag pénz nélkül és olyan ellenszélben, ami még az amúgy is súlyos helyzetet tovább nehezíti. Ez attól függ, hogy mennyire radikalizálódik a hatalom. Tehát meg kell nézni Oroszországot és Iránt. Ott már ez képtelenség jelen pillanatban. Tehát a Jafar Panahinak háziőrizetben, titokban kellett... tudta már csak megcsinálni, vagy börtönbe, vagy nem tudom, hogy a filmjeit. Tehát ez idáig tud menni. Jelen pillanatban, így ebben a formában azt gondolom, hogy ez bármeddig mehet. Tehát ez a jó hírem, meg az a rossz hír a hatalom képviselői számára, hogy ez bármeddig, mert hogy persze generációk kibuknak, belefáradnak, feladják, vagy elmennek, de jönnek az újabbak. Folyamatosan jönnek az újabbak. Megállíthatatlanul jönnek. És a technológia az elérhető. Egyre egyszerűbb filmet csinálni. Média, mozgókép az nagyon nagy erő. És nem csak mozgóképről van szó, nem csak filmről van szó, hanem mindenféle kommunikációról, ami a médián keresztül megy. A zene, a podcastok, a influencerek, a youtuberek, tehát ezek jönnek a saját autonóm véleményükkel. Ezt nem lehet sóval felhinteni egyáltalán, képtelenség. Tehát én azt gondolom, ezért mondtam az elején, hogy ugyanezek a dolgok készülnének el,
csak jobb minőségben. Ugyanezek. Nem történne máshogy. Én ott voltam most a országos középiskolai filmszemlén zsűritagként, és végignéztem azt, hogy most miben vannak a gimnazisták. Tulajdonképpen az látható, hogy minden van. Tehát nagyon-nagyon nagy a diverzitás. Minden típusú filmet láthatsz ott, zsánerfilmektől kezdve, drámák, történelmi, animáció, stb. Így néznek ki most a filmművészet Magyarországon, a filmkultúra. Ahogy ott magától organikusan még mindenféle kontroll nélkül létrejön. Ott a 10 évesek között. Amikor kikerülnek onnan, akkor már nyilvánvalóan nem tudják ezt tovább folytatni, mert nincs rá, nincs talaj, nincs alájuk téve egy jó kis táptalaj, amiből ki tudnának virágozni a különböző alkotói univerzumok. De óriási lehetőség van, lenne bennük, meg ebben az országban, meg ezekben az emberekben. Mert vizuális képesség, az autonóm, de nagyon érdekes, hogy az autonóm gondolkodás itt sokkal, én tanítottam Németországban, Mexikóban, sok fel a világban, Portugáliában. Itt nagyon érdekes nézőpontok vannak, és ambíciók. Óriási érték. És ezt lehetne használni. És ez mind elvész szerinted, vagy van lehetőség? Mert nagyon nagy a, hogy mondják ezt a lemorzsolódás. És nem azért, mert hogy csak emiatt a hülyeség miatt, a kultúrharc, vagy hogy mondják, miatt. És ez mondjuk a saját pályádra nézve, nyugodtan azt is, mert én nem ittam bele, úgyhogy nyugodtan. Saját pályádra nézve ez mondjuk mit jelent akkor, ha mondjuk előre tekintesz, és ugye elhangzott itt már egy évtizedes távlat, ugye az Ernelláék produkciójának elindulása, hogyha mondjuk egy ilyen újabb 10 éves távlatot nézel, akkor ezt mennyire látod reálisnak, mondjuk, hogy Magyarországon készüljenek, mondjuk akár szlovák támogatással, de hogy... Engem nem kell félteni, én szívós vagyok, és így vagy úgy én megtalálom a lehetőséget, meg a közeget, ahol nem is tudok más csinálni, mert én így élek, tehát valahol valami ki fog jönni. Hogyha nem Magyarországon, akkor máshol. Egyelőre még az van, hogy nagyon szeretném valahogy ezt az átkötést megcsinálni. Összekötni kulturálisan ezt az országot más országokkal. Ha csak kicsibe, ha csak egy projekt erejéig. De még jobb lenne, hogyha ez egy struktúra lehetne. Egyfajta struktúrát kialakítani. Hogy azért érezzük, hogy Európához tartozunk. Hogy persze ez naív elképzelés, de én a magam kicsi területén ezt mindenképpen megpróbálnám meg. Mert most azon dolgozom. Hát legyen így, és remélem, hogy még egy darabig úgy érezhetjük, hogy Európához tartozunk. Nagyon szépen köszönjük Hajdú Szabolcsnak, hogy vendégünk voltál. Önöknek meg ugye még mielőtt a közérdekű közleményt elmondanánk, nézzék meg a Kálmán napot, ugye március 14-től a mozikban. Ha most vagy sohára is egyet váltottak, akkor azért erre is. És ahogy a Szabolcs elmondta az elején, amennyiben tehetik, támogassanak bennünket, fizessenek el a lapra, iratkozzanak fel a YouTube csatornánkra, és kövessenek bennünket a Facebookon. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet. Köszönjük szépen.